Újabb mérföldkőhöz ért az esztergomi bazilika felújítása. Tegnap a kupolát, ma pedig az alatta lévő nagy harangot is kiemelték a toronyból egy óriás daruval. Az esztergomi bazilika felújítása 2 éve kezdődött, és várhatóan 2024 tavaszáig tart. Magyarország egyik legnagyobb daruját állították fel Esztergomban. A szerkezet azért kellett, hogy meg tudják kezdeni többek között a bazilika déli tornyának teljes külső-belső felújítását. A szeles időjárás miatt várni kellett, de végül hétfőn délelőtt csaknem 60 méter magasból emelték le a történelmi épület kupoláját. Kedden pedig utoljára kondult fel a torony 6 tonnás harangja. Ugyanezzel a daruval azt is kiemelték, hogy aztán a kupolával együtt restaurálhassák. A 19. századi harangszék olyan rossz állapotú volt, az elmúlt évtizedekben annyiszor kellett már hozzányúlni, hogy statikailag veszélyessé vált, ezért oldalirányba az ablakokon keresztül nem lehet eltávolítani a nagy harangot, csak fölfelé. Németh Tamás, a Székesegyház felújítását vezető építész a Híradónak azt mondta, azt tervezik, hogy a nagy közönség előtt zajlik majd a restaurálás. Azt tervezzük, hogy ez ráadásul egy látogatható vagy követhető dolog lesz a közönség számára is. Már ugye munkaterületként körbe lesz kerítve, de betekintést engedünk majd a restaurálás részleteibe is. A bazilika felújítása 13 milliárd forintból valósul meg, és várhatóan 2024 tavaszára végeznek vele.